Sziasztok gyerekek! Egy spiritualitással foglalkozó riportot néztem meg a Youtube-on, ahol a halál utáni életről volt szó, és a túlvilágnak a struktúrájáról, és hát ugye ezzel kapcsolatban került szóba, hogy a földi élet a fejlődésnek, a tökéletesedésnek a helye, és itt az anyagba szorítva sokkal jobban tudunk fejlődni, mint oda át a szellemvilágban, bár ott is lehetséges. Na most a riporter föltette a kérdést, hogy hát miért nem teremtette Isten rögtön tökéletesnek az embert? Miért van szükség a fejlődésre? Pedig hát, ha egy kicsit belegondolunk, akkor ugye még az anyagi szinten is egy idő múlva minden szinthez hozzászokik az ember. Tehát lehet valaki a világ leggazdagabb embere, mint mondjuk Bill Gates, vagy nem tudom én kik vannak még ilyen gazdagabb emberek, ők se boldogabbak egy arab tevehajcsárnál, mert neki is vannak, minden vágy újabb vágyat szül. És ugye ez a tökéletesedésre sarkalja az embert, és egyébként meg egy dögunalom lenne az élet. Hát lehet valakinek annyi pénze, hogy bármit megvehet rajta, legalábbis anyagi dolgokat, és ugye mégis elégedetlen. Hát ugyanígy van szellemi szinten is, az ember mindig vágyik valami újra, és hogyha az embernek egyszerre az ölébe kerül a minden fölött való rendelkezés, és a olyan tökéletesség, aminél már nem lehet jobban fejlődni, akkor bizony egy végtelen unalomba fulladna, és ezért a Jóisten az ő végtelen bölcsességével úgy teremtette meg az embert, hogy a végtelenségig tudjon fejlődni, és a határtalanságban tudjon tökéletesedni mindig, és ezt soha ne unja meg. Egyébként ugye spirituális körökben, vallásfilozófiai fórumon, az Indexen, ugye késhegyig menő vita folyt, hogy a Jóisten tökéletes és változatlan, vagy pedig ő is úgy tökéletesedett. És ugye mind a kettőt lehet egy kicsit pejoratíven értelmezni, mert hogyha ő változatlan, hát akkor mi van, ő már nem tud fejlődni, nem tud fejlődni. Ha pedig tökéletesedett, hát akkor ő is úgy kupálódott ki, úgy lett belőle Isten. Ezek mind olyan kérdések, amelyeket ugye észre föl sem tudunk érni, hogy a szellemvilágban milyen törvények uralkodnak. Az itteni törvények alapján tudunk homályos elképzeléseket alkotni magunknak. A mormonok például, ők abban a hitben vannak, hogy Isten is fejlődött hosszú időn keresztül, és ugye vannak olyan hát apokrif írások, amelyekben bizony úgy szerepel, hogy Istennek is hosszú munkájába tellett a benne lévő ős principiumokat helyre tenni, és a Isten háztartása című könyvben Lorbert Jakab tolmácsolásában ez elolvasható, hát akit érdekel, elég elvont gondolat, de el lehet olvasni. Minden esetre én azt mondom, hogy ha a Jóisten tudja, hogy mit csinál, én benne feltétlenül megbízom, és ahogy teremtett minket, az úgy jó. Ebben a fejlődésben, a mi életünkben hatalmas nagy fejlődési lehetőség van, és hatalmas nagy magaslatokra lehet eljutni. Persze, ez a szabadságnak az ára, hogy aki hegyre mászik, az bizony egy rossz lépésnél le is zuhanhat a szakadékba. Ezért óvatosan kell a hegyet másznunk, és mindnyájan
folytassuk tovább a végtelenben nyúló tökéletesedésünket, amelyik mindig újabb és újabb örömet és boldogságot tár elénk. Sziasztok, gyerekek, hello!